Sziasztok, Bence vagyok, és ebben a videóban egy újabb Tesoro RGB mechanikus billentyűzetet szeretnék nektek bemutatni. Mint ahogy itt a képen is láthatjátok, ez fekete színű lesz. Úgyhogy nézzük is meg, hogy mi van a dobozban, amikor ez megérkezik hozzátok. Kibontva megint ugye a szokásos védő csomagolást kapjuk meg. Egy eléggé nagy, súlyos billentyűzet. Található még a dobozban ugye a használati útmutató, illetve a kábel. Miután a dobozból ugye kivettük, láthatjátok, hogy szintén külön van a kábel. A Tesorónál szerintem ez ilyen hagyomány, vagy egy új fejlesztés, hogy a kábel az külön csatlakoztatható, és olyan kábeleket használnak, ami szerintem minden háztartásban megtalálható. Ugye itt ezt egy mini USB kábellel tudjuk összekötni majd a géppel. Egy eléggé vastag szövetborítású kábelt kapunk egyébként a billentyűzethez. A design, illetve az USB csatlakozója az szintén aranyozott és eléggé vékony, így ugyancsak, mint a korábbi videóban látott Tesoro billentyűzetnél, egymás mellé ebből a típusú USB-ből többet is be tudtok dugni, főleg, hogyha laptophoz szeretnétek használni mechanikus billentyűzetet, ahol ugye szintén nagyon közel van egymáshoz az USB csatlakozó, oda ez biztos, hogy be fog férni akár még egy egér mellé. Nézzük tovább a billentyűzetnek a felépítését. Ugye ez már egy numpaddal ellátott RGB-s mechanikus billentyűzet, eléggé hangos, ez tipikus az a régi írógép hangú, úgyhogy majd ezt meg fogom nektek mutatni a későbbiekben. Nézzük a Cherry MX kék billentyűzetet. Az első rész, amit itt láttok, ez fém szintén, az alja pedig műanyag. Eléggé nagy fogban dönthető maga a billentyűzet, egy állás van rajta. Vannak olyan billentyűzetek, ahol egyébként két állásban tudod kinyitni a lábát, és akkor tényleg viszonylag úgy személyre szabhatóbb, de ez a normál döntési fog szerintem mindenkinek megfelelő lesz. A billentyűknek a kialakítása, ugye egy eléggé magas profilú, alul látszódnak az RGB ledek, illetve ilyen kicsit lekerekített, mat felszínű, nem is tudom, tényleg olyan jófogású műanyagból vannak ezek a gombok megcsinálva. Eléggé távol vannak egymástól, így hogyha például játszotok, sem akad bele a másik gombba az ujjatok, így biztos, hogy nem lesz félreütés mondjuk egy újratöltésnél, hanem tényleg minden egyes gombnak megvan a helye is, és ahhoz hozzá fogsz tudni szokni. Full magyar kiosztású, úgyhogy aki esetleg szereti így a magyar billentyűzeteket, vagy nem angolt használ, vagy nem tud rá átállni, annak nem kell megijednie, mert ez full magyar kiosztású, így biztos, hogy fogod tudni használni otthon is, írásra is, mindenre. Nézzük meg, hogy milyen RGB világítással rendelkezik. Nos, így a videó végére szeretnék nektek egy kis összefoglalót adni a billentyűzettel kapcsolatban. Nagyon király volt használni, mint ahogy egyébként a videóban is láthattátok, egy nagyon jó minőségű billentyűzetről van szó, cserélhető a kábel, nagyon minőségi az anyaghasználat. Külön tetszett az, hogy a felső fedél ugye fémből készült, a gomboknak a kialakítása szuper, és ami egy pluszpont, hogy ennyi pénzért magyar mechanikus billentyűzetet kapni szinte lehetetlen, és tényleg tök jó márka. Így összefoglalóképpen azt szeretném nektek elmondani, hogy érdemes a billentyűzetnek a használatára odafigyelni. Ne egyetek, ne igyatok fölötte, hiszen ez garanciavesztéssel járhat, hogyha ilyen jellegű meghibásodás miatt megy tönkre a billentyűzetetek. Valamint, hogyha van rá lehetőségetek, ugye mivel itt cserélhető a kábel, az előfordulhat, hogyha mondjuk sokszor húzzátok ki be magából a csatlakozóból, akár a régi telefonok esetében is, tönkre mehet ez a csatlakozó, úgyhogy
érdemes azért odafigyelni arra, hogy megfelelő módon dugjátok bele, ne erőszakoljátok szét, mert az tönkreteszi, és megint csak lehet, hogy nem garanciába fogják ezt nektek cserélni. Én nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videómat is, remélem, hogy tetszett, ha igen, iratkozz fel a csatornára, nyomj egy lájkot, kövess be Instagramon, és hogyha nem akarsz lemaradni különböző termékekről, akkor kövess be a Blue Chipet is. Az Instagramon megtaláljátok a leírásban. Sziasztok!